Dicsértessék a Jézus Krisztus! Sziasztok! Meglepetés! Sajnos a repülőjegyem időpontját nem sikerült megváltoztatnom, hogy személyesen is ott lehessek veletek, de a modern technikának köszönhetően legalább egy kicsit így módon is részese lehetek ennek a fontos és nagyszerű eseménynek. Az estének, amit még együtt kezdtünk el tervezgetni, a sok-sok ötlettel, na és persze a kisebb-nagyobb vitákkal. Az estének, amire már olyan régóta vártatok, és amire olyan nagy izgalommal készültetek. Az estének, ami mindannyiótok életében fontos mérföldkövet jelent. Az estének, amely most valóra válik. Őszintén szólva nagyon sokat gondolkodtam, hogy mit is mondhatnék, mit is üzenhetnék nektek. Eléggé vegyes érzelmek kavarognak bennem most, mert mindamellett, hogy nagyon élvezem az amerikai évemet, és nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy az élettől ilyen hatalmas lehetőséget kaptam. Most azért én is nagyon szívesen ülnék ott veletek. De talán a legfontosabb, amit el szeretnék nektek mondani, hogy nagyon büszke vagyok rátok. És nagyon örülök, hogy bár a végzős évet nem veletek töltöm, a gimnázium korábbi éveit, minden vidám, olykor-olykor nehezebb vagy komolyabb, de abszolút felejthetetlen pillanatát veletek együtt éltem át. A mai este az egyik fénypontja ennek a hosszú és csodálatos élménysorozatnak. A szalagok, amelyeket hamarosan megkaptok, most összekötnek titeket egy időre. De később csak az őszinte barátság, a szeretet és az egymás iránti tisztelet lesz az igazi összekötő kapocs, amik itt születtek az elmúlt évek alatt. Kívánom, hogy a hátralévő pár hónapban, akármennyire is stresszes lesz ez az időszak, ezeket még jobban el tudjátok mélyíteni. Őrizzétek meg azt a lelkületet és hitet, amit itt kaptatok. Figyeljetek a jelekre, és éljetek a lehetőségekkel, amiket az élet felkínál nektek, még ha elsőre ijesztőnek is tűnik. Végül pedig Arany János szavaival szeretnék zárni, ami talán egy kicsit már közhelynek hangozhat, de úgy gondolom, hogy ebben a mai világban nagyon is érdemes ezt megfontolnunk. Legnagyobb cél pedig itt, e földi létben, ember lenni mindig, minden körülményben. Kívánom mindannyiótoknak, hogy ezt a legnagyobb célt el tudjátok érni, és igaz emberek tudjatok maradni, bármit is hozzon az élet, és bármerre is vezessen utatok.